12. fejezet. A virágárus, vagyis a siker célja. A sikercél pontos meghatározása rendkívül fontos, ezt ne hanyagoljátok el. Volt egyszer egy helyes virágárus nő Párizsban. Nagyon szerette a virágokat, virágüzletben dolgozott mindig, és szeretett volna sikert magának, és mivel örökölt egy kis pénzt, ezért eljött hozzám tanácsot kérni, hogy kezdjem bele. Az egyik első kliensem volt, és azt mondtam neki, ha van egy pontos célod, és hiszel benne, akkor minden adott. Szerencsédre a virágokhoz értesz, szereted, ismered ezt a bizniszt. A legfontosabb a megfelelő hely megtalálása az üzlethez, és a vevők beszoktatása. Hirdessél, reklámozz, amennyit csak tudsz, lehetőséget szerint természetesen, és beszélj a mostani klienseddel is, hiszen ha meg vannak elégedve veled, egy részük biztos, hogy átmegy az új üzletbe, a te üzletedbe. Ezt használd ki. Vonzd be az embereket azzal, hogy jó legyen ott lenni érzelmileg. Érzelmileg kösd be őket, és az üzletnek legyen valami különlegessége is, valami olyan vonzerő, ami egyedivé tesz, például a kínálat. Lehetőleg ne legyen a konkurenciával, egyezz meg, például a kínálat felosztásában. Hogy mindketten profitáljatok az üzletből, működjetek együtt. Ha ez nem megy, akkor pedig verseny. De a verseny meg is ölhet az üzletben valamit, főleg ha olcsó lesz és commerce. Szerintem ezekre figyelj. Ezután beszéltünk többször, és kialakult egy nagyon helyes kis üzletképe, amit meg is valósított a virágárus, és kinyitott az üzlet. Eltelt mintegy 10 év, mikor egy alkalommal a Párizs utcáin sétálva megláttam az üzletet. Be volt zárva, éppen átépítették. Ahogy ott álltam, kicsit értetlenül, egy kedves úr útba igazított, hogy hol találom meg az új üzletet. Elmentem oda, mert kíváncsi voltam, hova fejlődött az üzlet. A virágárus ott volt az üzletben, de észre sem vett, amikor beléptem, majd amikor sorra kerültem volna, átnézett rajtam, és a mögöttem állóhoz szólt. Mit parancsol? Félreálltam, és értetlenül nézelődtem, mikor egy kis idő múlva elfogyott a vendég, odaléptem. Voltam az üzletnél, feltételezem valami gond lehet, de azt gondolom, tartozunk egymásnak annyival, hogy megbeszéljük. Ha valami olyan történt. Egyébként pedig nekem valahol szakmai kötelességem is az utánkövetés, hiszen tudni szeretném, hova jutnak azok az üzletek, amik nálam is megfordultak. Mondtam, miközben oldalt állva a virágok közül a csokorra figyelő virágárussal próbáltam beszélni. Nézze, nagyon sok a dolgom, mert nincs időm, dolgoznom kell. Tudja, én mindent elbuktam magam miatt. Ezért dolgozok, és nem akarok öntől semmit, kérem távozzon. Nem értettem a nő viselkedését, ezért addig próbálkoztam, még adott egy órát. Még aznap zárás után elmentünk egy kávézóba, és ott aztán kifakadt. Nagyon jól ment minden. Volt sok különlegesség, és olyan is, amit szinte csak az én boltomban volt megtalálható egész Párizsban. Szerettek az emberek bejönni. Kis idő múlva még a szomszédos üzletet is kivettem, hogy az eladótér nagyobb legyen, és mindenki elférjen. Volt bent néhány asztal, meg székek, sőt kávé, ital és süteményautomata is. De befutcsolt, nem lettem sikeres, tönkretett, az ön hülyesége tett tönkre. Ez nagyon szíven ütött. Ilyen kudarcot én nem tudnék elviselni. De hogy lehet valami sikertelen, amiben én benne voltam? Kérdeznem kellett, hogy megértsem, hol volt a hiba. Hány alkalmazott volt? Egy sem. Ez már sehogy sem fért bele a keretbe. Ez Párizs frekventált kerülete. Mekkora volt a bérlet? Hát először 20 000 euró, és mikor kivettem a másik üzletet, a kettő együtt már 50 000, majd 60-ra nőtt, és mert nagyon nagy volt a forgalom, és úgy is kitermelem, mondta a tulajdonos. De nem termeltem ki, pedig 10-12 órát dolgoztam naponta. És ezt szeretted csinálni?
Igen, nagyon. Ezt akartam, ez volt a célom, az, hogy boldog legyek, és sok ember legyen az üzletemben. Legyen kellemes zene, nyüzsgés, ahova jó bejönni. A legjobb minőségű italok, kávé, sütemény. Csak zenére $4000 fizettem ki havonta. Az, hogy teljesen legális legyen, és így sem sikerült elég hasznot keresnem. $4000. És az automaták után mennyit fizettek? Én úgy gondolom, üzletileg legalább a plusz üzletrész bérletét kitermelték volna, ha ilyen jó volt a forgalom. Akkor annyit kellett volna kapnod, dehogy is örültem, hogy ilyen magas minőségű készülékeket idehoznak. Én kerestem meg őket. És a controlling, a pénzügyi tervezés hogy ment? Hiszen a kezdeti üzleti terv az elég biztató volt. Kinek volt arra ideje? És az alapanyagok vagy segédanyagok beszerzése, a fizetés hogy működött? Nem értem, hogy egyáltalán hogy szállhatott el a költségvetés. Van sok üzlet, ami úgy működik, hogy a haszon lényegében abból van, hogy nagyon jó beszállítói szerződéseket kötnek. 60 vagy 90 napos fizetési határidővel veszik meg az anyagokat, de a vásárló azonnal fizet, tehát lényegében egy előfinanszírozott üzletet hoznak létre, és maga az üzletben található raktárkészlet a teljes évi cashflow-t le tudná fedni. Én szerintem ez működött volna itt is, mert a kibocsátás egyes termékekből elég nagy volt. A vágott virágban nagy a forgási sebesség, illetve a sok drága alapanyag sem feltételezi az azonnali fizetést. Legalábbis fizetési határidő vagy, ahol mondjuk évi 2 beszállítás van, részletfizetés lehet kérni, és szerintem kaptál volna. Nekem nem kellenek ilyen dolgok. Én egy virágüzletet akartam, nem pénzügyes vagyok. Megkaptam az árut és kifizettem. Hát ezért ne haragudj rám, de el kellett mondanom. Ez egy baromi sikeres üzlet volt, mindenben profi. Csak a pénzügyeket kezelted hanyagul. El tudom képzelni, hogy a részletre is adtál el. A nő lesütötte a szemét és bólintott. De fizetni rögtön fizettél. Azt gondoltad, nagyon jól megy az üzlet és bővülni szeretnél, de nem megy. Te egy élményt adtál az üzletben betérőknek. Gyönyörű virágok közt, kellemes illatok, finom kávé, jó beszélgetés. Szerintem sokan bejöttek még, ha nem is vásároltak. Nagy volt a nyüzsgés. Nem lehet, hogy elveszítette az üzlet jellegét? Viszont a bérleti díj elszállt, hiszen úgy látszott, mintha nagyon jól menne az üzlet. A pénzügyekre nem figyeltél, mert boldog akartál lenni, és boldog embereket akartál látni, nem pedig jól menő üzletet akartál, ahol pontos a fizetés. Rossz volt a cél, ráadásul egyedül dolgoztál, és te a virágokkal akartál lenni, de nem a céggel. Vagyis jó volt a cél, de a pénzügyekkel nem foglalkoztál. A pénzügyi cél az lényegében nem volt. Te egy virágot szerető eladó vagy, de gazdálkodást nem tartottad szem előtt, ami épp a gyors növekedés miatt lett volna fontos. Nem vettél fel egy alkalmazottat sem, mert pont azt szeretted csinálni, amit az alkalmazott megcsinálhatott volna. És a bérét kifizetted zeneszolgáltatásban. Ez egy boldogságsziget volt. A te célod, és mivel volt pénz az örökségből, és igazából jó bevétel volt, elhiszem, működött is egy darabig. De a készletek rendszertelen kezelése, az azonnali kifizetések nagy, beláthatatlan terhet generáltak az idő előre haladtával. Boldog legyek, és sok boldog ember legyen az üzletemben, kellemes legyen a zene, nem mindig ugyanazt kelljen hallgatni, nyüzsgés, ahova jó bejönni, az élmények. Ennek a célnak a tekintetében a virágárus sikeres volt, hiszen elérte a célját.
de a sikerben látni kell azt a célt, ami kitermeli a költségeket. Nem szabad elfelejteni, hogy a pénzügy és a gazdálkodás minden sikercél nagy támogatója, hiszen bármi a siker célja, gazdálkodás szükséges eleme a sikernek. Még egy szó a célokról. A cél nagyon fontos, hiszen ebben hiszünk, ez miatt tesszük meg a lépéseket, ezért tanulunk. Ez kell, hogy a szemünk előtt lebegjen, de nem tudjuk minden nap a nap minden percében szem előtt tartani a végső célt. És nem is lenne jó. Elmesélek egy történetet egy sikeres hegymászóról és túravezetőről, aki egy 40 év körüli nő volt, túravezető 20 éves tapasztalattal, és több alkalommal túravezető volt, gyönyörű helyekre jártunk túlázni. Lookout Mountain, Homeskill Mountain, Craggy Gardens, Looking Glass Rock, és mindig a túravezető ment elől, és adta az ütemet a csapatnak. Mi a többiek amatőrök voltunk, de a közös barátság, a közös programok a természetben összekovácsolt minket. Gyönyörű helyek. Egyik alkalommal nagyon elfáradtunk, és nem értettük, hogy ő hogy bírja. Persze, hogy elfáradtok, hiszen ti folyamatosan fölfelé néztek a csúcs felé. Elfárad az ember, mert az egész utat látjátok magatok előtt, de még soha nem voltatok ott. Én meg voltam már ott többször, mégsem nézem a csúcsot állandóan, csak akkor, ha megállunk pihenni. Akkor gyönyörködök benne, de amikor megyünk, én mindig csak magam elé nézek, vagy vissza le a messzeségbe, amit már teljesítettünk, mert ez jó érzés, erőt ad, de ha felfelé néznék folyamatosan, kimenne az erő az én lábamból is. A siker is ilyen. Ha kitűzöd magad elé a célt, például elvégzem az orvosi egyetemet, ez a cél nem értelmezhető a mindennapok során, hiszen 6 évig kell járni az egyetemre, több mint 80 vizsga és 6000 tanóra, gyakorlati óra, és mire végzel az egyetemen, nehéz úgy bemenni minden nap, hogy orvos leszek. Könnyebb arra koncentrálni, hogy orvosi kémia vagy immunológia tantárgyból sikeres vizsgát teszek az év végén. És ezért mindent megteszek. És amikor sikerül egy vizsga, akkor érzed magadon a sikert, hiszen látod az eredményt, és mész a következő vizsgára és a következőre, mert egy fél évben van 7-8 tantárgy, amiből vizsgáznod kell, az is épp elég. Miért kellene folyamatosan mind a 80 vizsga miatt izgulnod? Hiszen csak a fél évet kell teljesítened. Nagyon nehéz az is. De még mindig könnyebb, mintha 6 év 80 vizsgáját látnád magad előtt minden egyes nap. Azt elég majd a fél év végén látnod. Teljesítettem az első fél évet, már csak 11 van hátra, és nem 12. És ne felejtsd el, ezzel volt sok sikerélményed. És ez erőt kell, hogy adjon.